Strávát levetettük. Csak úgy behajtom és így jó? De lezártad a izét? Ahogyan? Hát ott oldalt. De most ennek nem kell menni, nem? Ja, nem. Hát akkor az izé. Ott nyom meg. Hát le van fagyva az ujjam. Ja, ennyi, azt hagyjad. Annyi? Ja, és ezt üzem. Úgy. Úgy, akkor hát húgyozok, ha leértünk innen. Ide? És plusz utána... Nem volt rá idő? Figyelj! Na kúrogass, a kamera van rajtam. Most vesz? Hát számol? Számol, hát. Hova? És most akkor fölvettük, hogy húgyoznom kell? Hát is mivel hogy úgy ezért vagy. Hát mondjuk lehet, hogy nagyon rászorítottam most a kapágyra izét. Lehet, hogy nem hozom annyira most. Bazd, ez kilazul ez a izé. Ezt itt jobban vissza... Nagyon lelazítottam. De meg? Ja, hol a csöcs itt? Nem, ne. Hol? Fasz. Fásza? Fasza. És akkor mi lesz? Ki megy el? És figyelj, nyilván nem fogsz rá. Hát nyilván fogok. Megyek mögöttem. Azt sem tudom, hol kell ma levenni, hallod? Én se tudom. Nem baj, menjünk. Jó lesz. Figyelj, ha rátok a fa, akkor billens magad elé. És annyi, ott marad előtted. Jó. Mehetünk? Nem jó, ma nem itt kell venni. Nem jó. Mondom, nem jó. Majd át kell menjünk oda a másik felére. Jaj, itt át kell menjünk valahol. Hasadjunk itt át valahol. Ez az. Ja. Get your head! Úgy fejbe basztál, Mivel? hogy ekkora húsánga így van. Ez viszont jó volt. Az úgy kurva jó, bazd meg. Hallod, Geci, kijöjjünk még vagy hármat, bazd meg. Hú, ezek. Hallod, ott föl, hogy beferdültem. Hú. Nyomja meg. Ezt? Megyünk tovább? Nem csippant. Ja nem, mert nem azt kell.
hanem az alsó. Faszom.